A Fogyatékosok Országos Diák és Szabadidő Sport Szövetsége több mint másfél évtizede szervez különböző sportversenyeket a speciális intézmények tanulói számára. Közel 10 000 fiatal vesz részt a diákolimpiai rendszerű vagy szabadidős rendezvényeken. A szövetség országos versenyigazgatója szerint mind a testnevelők, mind a diákok részéről nagy az igény ezekre a versenyekre. Ahogy látni lehet, egy-egy regionális versenyre is több sportágban nagyon szívesen elkísérik a gyerekeket, és a gyerekek is nagyon lelkesek, azt hiszem, hogy sokat tesz hozzá az életükhöz az, hogy sportolnak, szervezett keretekben sportolnak, és eredményeket tudnak elérni, nagyon örülnek a sikernek, és még az épeknél is csalódottabbak tudnak lenni egy-egy vereség kapcsán. A regionális döntőben 4 Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei együttes mellett Hajdú, Borsod, Békés és Szolnok megyéből érkezett csapatok léptek pályára a gyerekek által a labdarúgás után leginkább kedvelt sportágban. Nagyon szeretik, mondanom sem kell, hiszen ez, aki ért a sporthoz, tudja, hogy a röplabdának az előversenye, és a mi gyerekeink ezt tudják, hiszen az értelmi képességeiknek megfelelő, nagyon szeretnek, amellett hogy csapatsportág, ki lehet hozni az egyéni teljesítményeket, főleg azoknak játszani, akik tudják, hogy hova kell az ellenfélnek átdobni a hálón keresztül a labdát, és így minél több pontot szerezni a csapatának. A regionális döntőből továbbjutott csapatok a kecskeméti országos fináléban képviselik majd iskolájuk színeit.